Szabó Zsolt. Na, ki a király? Történt egyszer, hogy az állatok királyt akartak választani maguknak. Hadd legyek én a király, kérte a zebra. Senki másnak nincs olyan különleges mintázata, mint nekem. Nem, nem, ellenkezett a többi állat. A zsiráfnak még a tiédnél is szebb mintái vannak. Ám a zsiráf nem akart király lenni. Egyszer csak előlépett az orszarvú, és így szólt. Majd én leszek a királyotok, hatalmas vagyok, és erős, velem senki sem mer szembeszállni. De az állatoknak nem tetszett a dolog. Az elefánt még nálad is sokkal hatalmasabb, és sokkal erősebb. Legyen inkább ő a vezérünk. Ám az elefánt nem akart király lenni. Most a strúc volt az, aki a többiek elé állt. Azt hiszem, én is lehetnék ő a király. Hosszú lábaim vannak, és szélsebesen futok. Én vagyok a leggyorsabb állat a szavannán. Ugyan, a gepárd sokkal gyorsabb nálad. Ő a leggyorsabb a világon, mondták az állatok. Ám a gepárd nem akart király lenni. Ekkor nagy komótosan előlépett a krokodil. Szerintem én vagyok a legalkalmasabb, hogy a vezetőtök legyek. Elvégre a vizekben már így is én vagyok a király. Dehogy te vagy, felelték az állatok. Elfelejted, hogy a hatalmas víziló is ott lakik? Ám a víziló nem akart király lenni. Már egyetlen állat sem jelentkezett, csak a majom. Okos is vagyok, ügyes is vagyok, szép is vagyok, nálam alkalmasabbat nem találtok. Hallgattak az állatok. Csak az oroszlán ásított egy jó nagyot, mert már nagyon unta a királyválasztást. A majom úgy megijedt a hatalmas fogaitól, hogy messzire szaladt. Az állatok tapsoltak örömükben, mert azt hitték, hogy az oroszlán azért tátotta nagyra a száját, hogy jelentkezzen uralkodónak. Így történt, hogy az oroszlán lett az állatok királya. Noha ő sem akart király lenni soha.